Mit csinálsz? Mit teszel? Mit teszel? Hm? Mi? Mit teszel? Mondja. Csokit? Finom? Mit dolgoztál már? Mit dolgoztál? Máma? Máma, mit dolgoztál? Mit szeretnél? Kamion. Hát mi a bajod? Mit szóltál le róla? Ha mit vettél? Mi van ott a kezedbe te? Mi az te? Mi a neve? Kóla. Kóla. Azt iszod? Hát nincs vettem már. Hát de miért zérót iszol? Egészségesek lesznek. Ha zérót iszol, te is? Hát az rossz. 10 ilyen tudtam. Ma? Tessék. Az este 10 ilyen? Ahogy? Hát azt a szíved van aztán. Hallod? Hagyjál nekem is. Hol a kocsid? Sokan mondták az interneten, hogy akarnak látni téged, akarnak veled találkozni. Híres vagy. Tudod? Mondtuk már a múltkor is. Nem akarsz táncolni? Tudsz táncolni? Tudsz? Nem. Ahogy? Nem tudsz táncolni? Nem. Nem tanított táncolni. Ahogy? Hát az magadtól. Baba, hát. Hallod, akarok kérdezni valamit. Mi a véleményed a tankokról? Miért? Szeretek szénát. Nem, hát szereted a tankokat? Szedni? Tankokat, igen. Szedni, szereted? Mi az? Mi? Vagy 10. 10-et szedtél? Hol? Mit csináltál? Szerettem egy tankot. Tankot? Hányat? Meg egy rendszer. Meg egy De mi az a tank? Ha? Mondjad, hát én nem tudom. Mi az a tank? Na mindegy. háborús tank. Az? Háborús Az helikopter. a kereszt honnan van? Látom, minden nap rajtad van. Vagány. Szerencsét hord? Igen. Minden nap rajtad Abban van van? az erő. Abból szerzed az erőt? Igen. Mi a vallásod? Milyen vallású vagy? Semmilyen. Semmilyen? Hát hogy? Hát olyan nincs. Korda. De hiszel Istenben, nem? Mi mondtad? Kérdezem, hiszel Istenben? Miért? De ez nem vicces. Igen, miért? Na, hát én is hiszek. Nem, hogy miért. Hát ez így igaz. Én látom, van egy seb a hátadon. Mit csináltál a hátaddal? Elütött egy autó. Egy autó? Igen. Ahol? Hogy ütötte? Keresztül. Átment rajtad? Hol ütötte? Jó. Nem néztél az ultra? Nem néztél az ultra? Nem. Keresztül ment rajta. Most túlélted? Túlélted? Hogy egy két autó? Két autó is keresztül ment rajtad? Az hogy lehetséges te? A legkemény vagy, A nem? harmadik az kamiondos. Meg azt is feldobtam. Mutasd már meg az izmodat, akarom látni. Feszítsd be, itt a karod. Feszítsd hát be. A karod. Mutasd hát meg. Miért? Hát, hogy lássam, milyen izmos vagy. Mutass hát meg. Ember. Már így is izmos, ha így csinál. Esküszöm, hótizom vagy. Hát csinálj Aztán már. mindent csinál. Hát csináljál így. Van konditermed? Nem így, André. Az jó. Faj, kapom meg. Faj. Hol fejted azt a sok izmot? Hát van egy kunterem. Mi? Van egy kunterem. Kunterem? Ahol szúr. Igen? Azt Van vetted? Az izmodat? Igen? ilyen kunterem. Azt vettem egy ilyen nagy vas. Vasa? Igen, rákötöttem, csak úgy húztam le, felmegy. De mint a filmekben? Na fasz akkor. Van TV kábele? Van tévé? Szoktál nézni. Kamionnak kocsoló. A tévében? Mi a kedvenc műsorod? Kamion, rendőrkocsi, helikopteres, Igen? Azt nézed? ilyen háborús. Egész nap. Azt fasz. Háborús.
Most hova indultál? Most az aludni. Aludni? És meg szeretném kérdezni, neked mi a becsületes neved? Már mindenki szépét. És? Nem válaszol senkinek? Nem. Miért nem mondod meg? Nem Babó Janinak hívnak. Bobó János vagy? Van más nev. És nem mondod meg mi a másik neved? Mi vagy te, James Bond? Nem. Ha. Mondjad hát meg, nem mondod meg? Mindenki akarja tudni. My Mindenki... name is Bond. Vagabond. Az sem. Ha mi? Az sem Vagabond? Nem. Akkor mi? Angolul? Nem tudsz? Tudod. De nem most. Nem mondod? Nem. How are you? How are you? Mi? How are you? Ez angolul van. Azt jelenti, hogy hogy vagy. Jó. Miért? Csak kérdeztem valamit angolul. Mondjad angolul, hogy fine, thanks. Az azt jelenti, hogy köszönöm jól. Mit csinál? Fine, thanks. Az mi az a fantázia? Az angolul van. Azt jelenti, hogy köszönöm jól vagyok. Fine, thanks. Így kell válaszolni, azt kérdezi valaki, Ezt hogy... már mondtad. Na. Hát akkor mondja te is, hogy fine thanks. Mondjad fine, thanks. Már megint mondtad. Hát te mondjad, azt Most te akarom. mondjad ezt, amit mi mondjuk. Ezt már megint mondtad. Hát mit? Mondjad, hogy fine, thanks. Az azt jelenti, hogy köszönöm jól vagyok. Már megint mondtad. Ezt te mondjad, ember! Más nem tudsz. De, Mondjad. szia! Azt jelenti, hello! Úgy mondják, szia! Hello! Ez is már mondtad ezt el. Mikor? Most mondom először. Most mondtad. Mondjad azt, hogy... Bobó, hány éves vagy? Hány éves vagy? Kíváncsi? Én vagyok kíváncsi, hány éves vagy? Nem is? Csak úgy kérdezem. Akarnak azt szerencsés szaj. Mit csinálsz? Semmit, hazudi. Hány éves vagy? Mondd hát meg. Szerezek én neked egy csajt, ha megmondod, hány éves vagy. Ki? Én. Szerzünk neked csajt, ha megmondod, hány éves vagy. Ki mondta én? Mit? Mit kimondod? Mit kimondod? Hát ki mondta ezt, hogy itt szeretek? Kell csaj neked? Hát látszik rajta. Ki vagy éhezve a csajokra. Ez így van. Bobó. Mondd hát meg, hány éves vagy. Úgy hallottam, -50. Annyi? -50 vagy? Eltaláltam? -50 éves vagy? Annyi vagy? Még több. Hány éves? 22? -50 te. -50-nél több vagy kevesebb? Még több. Több? Ilyen öreg vagy te. Nem vagyok öreg. Nem, Azt mondtad, hogy 60 éves vagy. Most voltam. voltál? -60 vagy akkor? De hogy... Hát megkérdezzük, hány éves? Románul beszél. Hallom, nagyon figyel. Olyan a szemed, mint a sasnak. Olyan jó szemed van, mint a sasnak, úgy nézel így. Igen? Meg a füled, mint anyusznak. Nyúlnak, olyan füled van. Tudod? Na jó van, Bobó. Szégyellő?